Üdvözlök mindenkit egy következő rövid videóban Mohamedről és az ő erkölcsi karakteréről. Mohamed egy nap egy gyönyörű nő láttán egyik feleségéhez, unokatestvéréhez, Zénabhoz sietett, akin kiélte vágyait. Ezután azt mondta követőinek, egy nő a sátán képében közeledik. Ha bárki ennek a hatását érzi magán, és buja vágyakat, menjen feleségéhez és közösüljön vele, mert az elrejti, ami benne van. Mármint a bűnt a szívében. De hogy miért Zénabhoz szaladt a feltűzelt Mohamed? Nos, ő volt egyik legszebb felesége, és igen jól hallottad a saját unokatestvére, akit a proféta szintén a saját bujasága miatt vett el, miután véletlenül meglátta a nőt alulöltözötten. Ezzel akadt három apró probléma. Az első, hogy Zénab egy házasasszony volt, a második, hogy Mohamed maga tett neki házassági ajánlatot nem sokkal ezelőtt a leendő férje nevében, a harmadik pedig, hogy az illető férj történetesen a próféta saját fogadott fia, Zeid volt. Íme a teljes történet. Mohamed egy nap fogadott fia Zeid házához látogatott, de az nem volt otthon. Helyette felesége nyitott ajtót otthoni öltözetében. Egy másik történet szerint Mohamed belépett a házba, és egy libbenő függöny mögött meglátta az alulöltözött Zénabot. A férfit lenyűgözte Zénab szépsége, és azonnal megkívánta, majd zavardan magában motyogva elsétált. Amikor Zeid megtudta, hogy a férfi, akit apjaként szeret, aki örökbe fogadta, az ő felesége után vágyakozik, mintha lenne erről valami a 10 parancsolatban, hűségében felajánlotta Mohamednek, hogy elválik a nőtől, hogy ő megkaphassa. Mohamed azonban ellenkezett. Zeid mégis elvált feleségétől. Ekkor kiderült, hogy mennyire is gondolta komolyan Mohamed az ellenkezését, amikor véletlenül pont a következő Korán verset nyilatkoztatta ki neki kedvenc kesztyűbábja, Allah. Mikor mondtad annak, kire Allah kegye jutott, és kihez te is nemes lelkű voltál, tartsd meg hitvesedet és őrizkedj Allahtól, ez ugye Zeidről szól, de te magadban elrejtetted azt, amit Allah felszínre hozott. Értsd a szerelmét, félsz az emberektől, de Allah érdemesebb arra, hogy őt féld. Tehát itt Allah arról beszél, hogy Mohamed az emberek reakciójától fél erre a botrányos vágyára, a saját fogadott fiának felesége iránt. Mikor Zeid határozott házasságának felbontásáról tőle, azaz Zénabbal, az előírt módon, mi azért adtuk hozzá hitvesét, hogy ne legyen a hívők előtt akadály a házasság dolgában a fogadott fiaik feleségével, ha a fogadott fiú a házasság bontása mellett döntött. Allah parancsolása elrendeltetett. Ez a Korán 33-as szúrájának 37-es verse, tehát a végső magyarázata Allahnak, hogy miért engedi meg Mohamednek, hogy elvegye a saját fogadott fiának volt feleségét, miután az saját szándékától elvált tőle, az az, hogy a híveknek megmutassa ezzel a példával, hogy igenis ez egy halál dolog, hogy elveheted a fogadott fiadnak a volt feleségét. Ráadásul, hogy a nem kiérdemelt megaláztatás teljes legyen, Zeiddel üzente meg házassági ajánlatát Zénabnak. A nő, mielőtt megadta volna válaszát, elvonult imádkozni. Azonban Mohamed rányított és formalitások nélkül rámászott. Az incidens érthető módon óriási felháborodást keltett, amit mármint Allah gyorsan orvosolt is. Hogy hogyan? Megszüntette az örökbefogadás intézményét az iszlámban, a Korán 33-as szúrájának 4-es és 5-ös versében. Így a hűséges Zeid, aki fogadóapja kívánságait leste, akit mindig Zeid bin Mohamednek hívtak ezelőtt, vissza lett nevezve Zeid bin Haritára, vagy bin Haritára, vérszerinti apja családnevére. Tehát Allah szükségesnek tartotta feljegyezni örökkévaló beszédében a Koránban, hogy azért engedi meg Mohamednek ezt a botrányos házasságot, mert így a hívők látják, hogy elvehetik fogadott fiaik volt feleségeit. Csakhogy nem sokkal később kinyilatkoztatta, hogy nem is érvényes az örökbefogadás Allah szemében, ezért teljesen tájtalan a 33-as szúra 37-es verse. Ez a vers állít örök emléket Mohamed szégyentelenségének és bujaságának az iszlám legszentebb könyvében. Összegezve, Mohamed tönkretette fogadott fia házasságát, majd vele üzente meg a volt feleségének, hogy megkérné a kezét. Ezután megtagadta tőle nevét, és soha többé nem hívták Mohamed fiának. Az immáron csak vérszerinti fiakat megillető örökségből is ki lett zárva. Mindezt miért? Mert Mohamed saját fogadott fiának felesége láttán nem tudott uralkodni magán. Köszönöm a figyelmet!